Na sziasztok srácok, itt vagyunk. Következő videóban ez egy ilyen sztorizgatós videó, vagyis inkább a terveket jelentem be, hogy mik a tervek most a jövőben, a közeljövőben. Egy új sorozatot fogok elindítani, ahol megpróbálunk egy kis vagyont szerezni a CMT-en, fogunk mindennel foglalkozni igazából. Az a lényeg, hogy előrébb kerüljünk. Ha lesz kereskedés, kereskedni fogunk, legalább abba is beletanulunk, úgyhogy ez mindenképpen lesz ez a sorozat, és a következő sorozat még egyébként, vagyis, hát igen, sorozat lesz az is valószínűleg, amikor kijön majd a CRPG. Mert nagyon-nagyon kíváncsi vagyok a CRPG-re, mert én még GTA 5-ös RP szerveren én még nem játszottam sosem, és addigra már remélem össze lesz rakva a gép, addigra készen lesz teljesen, és akkor abból mehetnek majd streamek is, meg mehet majd belőle a sorozat is. Streamelni és sorozatozni is szeretnék majd egyszerre a kettőt, majd megnézzük, hogy fog ez kijönni, meg hogy egyáltalán érdekel-e titeket az, hogy én streamelgetek. Nem csak CMTA-val, meg CRPG-vel szeretnék foglalkozni, hanem szeretnék csézni is majd. Nem vagyok jó benne, de szeretnék csézni is, meg lesz még sok ilyesmi. Csével is szeretnék foglalkozni. Rainbow Six-szel régen játszottam még PS-en. Lehet, hogy PS-en fogjuk folytatni, nem gépen, nem tudom. Úgyhogy még sok ötletem van egyébként, amit implementálhatunk a csatornára. Én szerintem először is a CMTA sorozatot fogjuk elkezdeni, az lesz az első reméljük hosszabb sorozat. Majd erről szeretném megkérdezni titeket, hogy ilyen 10-12 perces részek abból jók lennének, mert én ahogy néztem 20 perc felettieket nem nagyon néznek meg az emberek, már ilyen 8 perc után az érdeklődés lankad, úgyhogy ezt kérlek szépen szavazzuk meg nézzük. Ugye? Én szerintem holnap vagy holnap után